Hoppá! Egy kombány. Figyeljétek, ez meg honnan került ide. De menő. Ajaj, itt is homokos. Nagyon homokos erre. Ajaj, és itt föl kéne menni. Szia barátom! Szevasz! Jaj, elnézést, itt kijutok arra, mi az, Majk felé? Megint megcsúsztam. 12 magyar katona végső nyughelye is itt található. Ők a II. Világháborúban a Maj környékén dúló harcokban estek el. Ott az apátság, viszont a út meg nincs. Ezt megnézzük, hogy arra milyen. No, szép jó napot kívánok! Üdvözlök mindenkit! A helyszín Tatabánya, ahonnan indulunk. Annak is a Bánhida része. És hát ahogy látni, jó az idő. Jó az idő, mert a nyitott sisakba vagyok. Nem is tudom, lehet, hogy az évben ez már az utolsó ilyen 20 plusz Celsius fokos napja. Hát ez majd kiderül. Végül is jövőbe látó nem vagyok. És hát én itt a templomnál elfordultam Sikvölgy irányába. Amit szeretnék megnézni, az az, hogy Vértes-Somlóról találtam egy utat Majk felé, és elvileg az egy ilyen járható földút. És azt szeretném megnézni. Mondjuk elég nagy szél van, illetve néha vannak erősebb széllökések. Nagyon szép ez a rész egyébként. Ez is egy ilyen Kálvária út a templomtól. Lehet látni az út szélén itt a stációkat. És hát itt van a Sikvölgyi temető, ha jól tudom, akkor ott van vége. Vagy itt lesz majd egy kereszt, és talán ugye ott van ennek a keresztútnak a vége. Ugye a múltkor Száron látogattunk meg egy hasonló helyet, csak ott a dombon volt mindez. Hát itt Sikvölgy felé, mind ahogy a neve is adja, hogy egy sík vidék, itt nem lehetett hegyre építeni, itt szépen itt kijön ugye temetőhöz ez a keresztút a templomtól. És akkor most egy rövid szolgálati közlemény, ugyanis létrehoztam egy Facebook csoportot Kawasaki V230, illetve megúró S1 Hungary néven. Oda nyugodtan csatlakozzon bárki, akinek tetszik ez a típusú motor, vagy csak kíváncsi a tevékenységeimre, mert így a YouTube-on felül is szoktam feltölteni tartalmakat, általában csak fotóformájában, de azért ott még nyomon lehet követni. Például a motoron végzett módosításokról és szerelésekről is szoktam feltölteni fotókat, vagy rövid videókat, és meg szoktam osztani azokról a gurulásokról készült fotókat is, amiről videó egyébként nem készül. És érkezünk Vértes-Somlóra. Ott volt az a bizonyos videó, amikor a templomot néztük meg, ami a falu határában van. Az egy gyönyörű hely. Ha valaki nem látta, én ajánlom azt a videót. Ugye ide kiteszem a borító képét, csatornán ezt a videót kell keresni. Így. Itt is van egyébként Vértes-Somlón egy kilátó. Na. Valahol ott fönt a balra elnézünk, de hát eléggé benőtték a fák. És azt néztem, hogy itt valahol a falu elején, valami tavak mentén kell majd lemenni. Ha jól emlékszem, amit a Google-ba láttam. Méghozzá itt, ez bicikli út, de nem jön bicikli. Úgyhogy kereszteztük. Mondom, erre soha nem jártam.
De szerintem meg lesz, mert itt is ki volt alakítva egy biciklis nyom. Ugye sárgával, előbb volt egy ilyen felfestés, és szerintem az arra is úgy gondolták, hogy az esetleg majd felé megy, de majd kiderül. Aha, itt a tó, az már megvan. Aha, ott meg van egy kapu. Ja nem, illetve a kapu az ott van, de elmegy mellett, az úgy jó van. Mondjuk, és arra mi van? Na, itt is volt bal oldalon egy biciklis nyom. De jó. Na, innen már látni a kilátót. Ott fönn. De jó kis kacskerúgós út. Várjatok, mert ez meg... Nem tudom, ez így lehet, visszamegy a faluba? Na figyeljetek, meg kell néznem a térképet. Nekem gyanús, hogy ez az út most így visszavisz. Lehet, hogy ott annál ahol mondtam, hogy ott a kerítés, ott jobbra kellett volna menni. No, közben megfordultam, mert hogy túlmentünk. Hoppá! Egy kombány. Figyeljétek, ez meg honnan került ide. De menő. Wow! Na, hát akkor ilyet is láttunk. Annyi van, hogy itt a kerítésnél nekünk akkor el kell mennünk balra. Nem erre kellett volna jönni. Így viszont már nem annyira tuti a dolog, mert ugye erre meg már nincsen biciklis nyom. Milyen kellemes illatok vannak, ez nem tudom mi van, keverőüzem, ilyen takarmány keverőüzem? Lehet. Hú, de jól néz ki. Vagy csak simán egy gazdaság. Aha. És akkor itt az van, hogy itt elmegyünk balra. De jó kis homokos volt, megcsúszott az első kerék, illetve hát úgy behuppant a homokba. Így mi? Ajaj, itt is homokos. Így mi? Ott van két ló. Én meg majdnem elestem. Nagyon homokos erre. Ajjaj, és itt föl kéne menni. Erre kéne fölmenni. Jaj, Istenem, kellett ez nekem, gyerekek. Jaj, ez nagyon homokos. Na, és itt középen is, basszus, azt hittem, hogy itt keményebb esetleg a talaj. De nem. Ez meg nem bütykös gumi. Na jó van, itt viszont kemény itt fölfele. Jó van. Ilyen löszös itt a izé. Talaj, akkor ezek szerint de jó néz ki. Wow! Itt megállok egy fél percre. Azt a mindenit. Hát az ott környe. Ugye ott van Tatabánya, ott a Gerecse vonulata. Szép. Nem gondoltam volna, hogy ez az út ennyire homokos. Mindegy, megpróbálok itt menni ezen a izén. Fűcsomóba.
Amíg lehet. Hát itt vissza kell mennem. Figyelitek, mi van itt? Azt a mindenit! Szia! Szia, barátom! Szevasz! De nagyon szép vagy, és megrázta a farkát. Ő lehet, hogy egy szürke marha? Ha valaki tudja, az írja már meg, hogy ő lenne a szürke marha, de nagyon szép. Wow! És egyedül van. Na, itt meg már vannak kertek. Szerintem nagyjából megjöttünk. Csak itt szerintem balra kell menni. De egyébként van egy erdei temető, és azt szeretném megnézni, mert hogy ott vannak sírok, még az első világháború huszárjai vannak, ha jól tudom, ott eltemetve. Itt még, elmegyünk, mi volt ez? Jézusom, gyerekek, tele vagyok ilyen katicával. Van katica invázió van. Na, izgalmas volt ez az út. A homokos földön, de túléltük. Mondjuk le, itt még nincs vége. Ó, basszus, jön egy autó. Na, várjál valahol. Itt félre tudunk állni. Ő is félre áll. Ugye megkérdezzük. Jó napot, elnézést! Hagy... Jaj, elnézést, itt kiutok arra... Mi az? Majk felé? Jámpi útra? Aha! Itt le. Arra? Ön után? Az út végén. Hát nem kell visszafele menni az a végén, hogy kicsit jobbra utána, enyhén balra, és ott, hogyha jössz utána, akkor... Ja, jó, mindegy, én videót csinálok közben, úgyhogy engedem akkor, hogy menjen előre, hogy ne legyen benne, csak annyi, hogy akkor, tehát nem arra, hanem akkor erre. Utca van, arra, nagyon rossz az út, Aha. Jó, oké, köszönöm szépen. Minden jót! Na. Szóval az van, hogy ha megyek egyenesen, akkor az ott Zsák utca, még jó, hogy találkoztunk. Figyeljétek, itt vannak oszlopok már. Na, akkor ez már jó út lesz. Megint megcsúsztam. Hát hiába azért ennek az első guminak ez nem való. Túl sima. Na, szóval, hogy ez az út visz majd ki minket. Egyébként az is lehet egyébként baj, hogy ugye én a múltkor jó felfújtam a kereket, és kicsit kemény. Mert hogy az előírt gumnyomás az inkább aszfaltra vonatkozik. A múltkor, mikor ilyen erekeken voltam, akkor azért pici volt kiengedve. De most kemény, és ezt most elfelejtettem. Ráadásul én vásároltam egy ilyen kis eszközt, ami tud kereket fújni, még elvileg autót is bikáz, powerbank is egyben, úgyhogy pont az ilyen dolgokra, hogy a út közben kell valami módosítani, de hát erre nem gondoltam most. Én azt hittem, hogy egy kicsit ilyen tömörebb talaj lesz. Ha? Pedig esküszöm, nincs a kezem sem még az első féken, úgyhogy ha fékezek csak a hátsóval, de hát itt is végig elég homokos. Ja. Úgyhogy nem mondom azt, hogy erre jöjjön mindenki motorral. Na. Én itt félreállok, mert ott lesz a Madárhegyi dűlő, erre meg a
hasonló valami. Ja, utolért egy Suzuki. Ő meg pont arra akar menni. Megtaláljuk ezt az erdei temetőt. Ja, kimegyek a főútra. Itt már mindjárt itt a főút. És akkor a főútról fogjuk megközelíteni. Mert odáig nem megy el az út. Na, itt vagyunk Majkon! Innen már mindenkinek ismerős lehet. De átjöttünk egy ilyen alternatív úton. Jaj, de örülök neki, hogy megtaláltam. Meg azt, hogy nem dobtam el ott abba a homokos helyen. Mi? Kijöttünk? De itt mindjárt be is megyünk. Aha! Figyelitek, oda van írva, hogy katonai temető arra. Na megnézzük. Mondjuk ezt még láttam a Google-ba. Hát ki van táblázva. Ott van bent valami, na látom. Aha. Itt vagyunk, gyerekek. Ó, itt több temető is van. Igen, azt lehet, hogy az egy civilem. Na, itt vagyunk, de jó. A Majki erdei temető, vagy más néven a Madárhegyi sírkert, az egykori remeteség lakóinak, az Eszterházy uradalom erdészeinek és cselédeinek nyújtott végső nyugalmat a 18. század éveitől kezdődően. A temető azonban egy sötétebb kornak is a tanúja lett. Itt található 12 elesett magyar honvéd katonasírja is, akik az 1945-ös Majk és környékén zajló II. Világháborús harcokban vesztették életüket. 4-en a 15. kerékpáros zászlóaljban szolgáltak, 3-an a 4. huszárezredben, míg 2-en az 1/1-es gyalogos zászlóaljban. 3 katonáról pedig az sem derült ki, hogy melyik csapattesthez tartoznak. Egyikük megrendítő története pedig a felállított információs táblán elolvasható, ha erre jártok, érdemes időt szakítani rá. A temetőt az ide vezető földút kettészeli, és a főúthoz közelebbi részén az összes sírkörről le van törve a kereszt. Ennek okát nem sikerült megtudnom, de fura, hogy a néhány méterre arrébb található és hasonlóan öreg sírköveket nem csonkították meg. Ha esetleg te tudod az okát, kérlek majd írd meg kommentben. No, remélem ezzel a kis erdei temetővel tudtam némi érdekességet mutatni. Bevallom, ez nekem is új volt, tényleg soha nem jártam erre. Látszott is az útból. És akkor most így a következő helyszín, az még az Oroszlányi Bánya Múzeum lesz. De kimegyünk a főúton, aztán ott is megpróbálunk majd így a Majki apátság mellett visszajönni. Az mondjuk lehet, hogy egy lezárt út lesz, úgyhogy nem fog összejönni. De megnézzük, hogy szabad-e vagy járható-e.
Na. Ott megy a repülő, most szállt föl a Kecskédi repülőtérről. Aztán majd meglátjuk. Addig meg egy kicsit tudunk így gyorsulni. Itt van a közúti behajtó. Szándékosan megyek tovább. Így, nehogy ide tudjunk állni. Itt van, kérlek szépen. Hát ott itt van az ajtó, de nem probléma, mert... Nem probléma, mert motorral elférek. Na. Itt is vagyunk. Nem. Ugye Tatabányán is van egy ilyen... múzeum, hát most bemenni nem fogunk, de ez is egy hasonló, csak ugye ez Oroszlányon, vagy az oroszlányiaknak, az oroszlányi bánya szok emlékére, vagy hát mindegy, szóval Oroszlányvárosnak a múzeuma, és hát ez is nem tudom melyik akna lehetett. Nem megyek most be, mert bár biztos, hogy tudna újdonságot mutatni a Tatabányaihoz képest, ott már voltam bent, nem is egyszer, de ezt most kihagyjuk. Bár lehet, hogy... de nem, mert vannak ott biciklik is. Aha, biztos, hogy itt van. De ilyen helyekre inkább tényleg úgy vagyok vele, hogy akkor már legyen ott a feleségem is, és akkor ő is lásson. Ha már én így időnként eljövök motorozni, akkor neki is maradjon valami élmény. Jaj. Várjunk. Hát ja, lehet, hogy itt lehetne elmenni, de ott volt valami tábla, amit már leszettek. Na jó van, megnézem a térképen. Tábla nincs. Hogy nem lehet bemenni. Úgyhogy bemegyünk. Na basszus! Itt is homokos. Jó van. Úgy látszik, itt az egész szörnyők az. Ilyen a talaj. Ott az apátság, viszont a út meg nincs. Jaj, az út az... hát itt én biztos nem lehet. Na jó, hát ez a motor nem erre való. Mindegy, szóval ott van az apátságnak a tornya. De biztos, hogy jó helyen jöttem én be. Azt nézzük már meg. Ezt megnézzük, hogy arra milyen. Mert ott meg már tök jó út látszik. Na még van egy olyan ötletem, hogy nem megyek el arra, az biztos. De lehet, hogy ott a múzeumnál a sarkon el lehet menni, csak az előbb én azt nem láttam. A fene tudja. Na, mehetek vissza ezen a homokosommal menni. Benne vigye. Fölmegyek ide.
Itt talán jobb. Aha. Ja. Jó van, itt meg már nem annyira homokos. Na most tényleg olyan hely, ahol még soha nem jártam. Ez most kiderül. És akkor itt már elmegyünk. Pedig itt? Hát én nem látok itt utat. Ja, ott van. Aha. Ott van valami út. Na, srácok! Átjöttünk. Itt van egy busz megálló. Figyelitek? Assza, és akkor itt van az apátság. Nem vettem fel, hogy jöttem át. Nem vettem fel, hogy jöttem át, mert azt mindenkinek a fantáziájára bízom. Ugyan ott volt egy tábla, hogy kerékpárút, meg ez a gyalogos út megtűnik, ugye át volt húzva, de nem vagyok egészen biztos abba, hogy ezen szabadott volna egy motorral átjönni, úgyhogy senkinek nem ajánlom. Vagy hát csak saját felelősségére. Én ezt bent sem hagytam most a videóba. Tehát ugye itt meg már állnak autók. Meg ott fönt is. Úgyhogy ez egy ilyen karika volt. És hogy merre megyek haza, azt még nem tudom. Tudjátok? Elmegyünk Oroszlány felé. Jó van gyerekek, akkor ebbe a videóba ennyi fér. Remélem tetszett az a kis erdei temető, meg az oda vezető út. Nekem okozott némi izgalmat, ezzel ne foglalkozzatok. Azért, mint ez a motor nem teljesen olyan utakra van. Amúgy, ha a gumi olyan lenne rajta, szerintem úgy élhetőbb lenne vele a homok, de meg nagyobb rutinnal, ha rendelkeznék, de mindegy, így is jó volt szerintem. Nem estünk ott el, úgyhogy abszolváltuk a terepet. Na, szevasztok, sziasztok!